Nagy Péter, a vendégünk, sziasztok! Szervusztok! És most már mondjátok meg, hogy mit gyurmázunk, mert nem akartátok elárulni ennél pontosabban. Tehát hogy moddingolunk, vagy mit moddingolunk, mi változik a számítógépünkön, hogyha gyurmázunk? Lényegében a gyurmát azt mindenki ismeri, és ennek egy, nem azt mondom, hogy új fajta, mert számomra csak új, mert én nemrég fedeztem föl, hogy van egy ilyen, nem reklámozzuk most mi ez, egy ilyen... Egy gyurma. Egy gyurma, aminek az a különlegessége, hogy kiszárad egy idő múlva, és akkor megkeményedik egészen keményre, és akkor lényegében a fantázia az, ami az határokat szab, úgymond, és az nem kell kiégetni, meg nem kell semmit sem. Olyan is van, amelyiket ki lehet égetni, illetve hogy ki kell. Ez konkrétan csak olyan, hogy hagyod aztán szobahőmérsékleten kiszárad. Anyagvastagságtól függően egy 2-3 órától kezdve 2-3 napig, tehát attól függ, mennyire vastag. És akkor ezzel a gyurmával, úgymond meg a végeredménnyel teljesen ki lehet lépni a szokványos formákból. Erre hoztam egy ilyen mintát, amikor csak ismerkedtem, úgymond, mindjárt össze is töröm. Tehát amikor ismerkedtem úgymond az anyaggal, akkor csináltam egy ilyet. Hova tegyük? Lássátok. Nem azért kiabálnak a vezérlőből, meg kiraktad a képből, nem érdekes. Tehát mi az, amit csináltál? Mert én látom egy ilyen nagy fekete karom, ami... Igen, lényegében egy alien készszerűt próbáltam így összehozni, ilyen házilagos kivitel, de csak úgy egyszerűen. Ennyi az egész, így fogja. Én megfognám ezt egy kicsit. Semmi, jó fogjál, te. Nagyon jó. Hagyj szidjanak engem, hogyha rángatom a kamera előtt. Jó? Tehát csináltál egy ilyen alienkezet, ehhez semmi nem kellett, kivetted a gyurmát a dobozból, némi kézügyességgel. Akár az is kell hozzá. És akkor ez így megfogja az egeret? Lényegében igen. Tehát ez csak úgy tartja, úgymond. Ez lehet egy egértartó. Akár. De mondom, csak ismerkedtem az anyaggal, aztán az így adta magát. Jó, engem tudom, hogy többféle ilyen gyurma is létezik, vagy egyelőre ezt az egyet ismered? Többféle létezik, tehát ott is, amikor én ott vásároltam, volt akkor is volt 4-5 különböző, tehát van a színe, a mennyisége, hogy mennyi van egybe rakva egy csomagba, tehát több különböző. Van ez, ami kiégethető, vagy nem kell kiégetni, hanem a szobahőmérsékleten simán kiszárad magától, úgymond. Tehát többféle ilyen létezik. Mi lesz az, amit még megcsináltok ezzel az új gyurmával? Mi lesz a legújabb őrület? Hát ez majd a következő moddingunkra ugye rákerült, tehát úgymond, hogy a kocka formákat egy kicsit megtörni. Jó, én ide is rakom ezt, mint az én kezem lenne. Ma egy kicsit beszéltünk a gyurmáról, hogyha valakinek kérdés van, akkor küldhet nektek is e-mailt, ugye? Én kapok e-maileket, hogy adja meg a címeteket. Küldhetnek nektek e-mailt? Akkor mondjuk el az e-mail címeteket, hogy moddinggal kapcsolatban nyugodtan írjanak nektek helyettem. Hát akkor például lehet a modding@freemail.hu. Jó, tehát modding@freemail.hu-ra nyugodtan, hogyha kérdésetek van a srácokhoz, de mielőtt zárnánk adásunkat meg ezt a kis blokkot, lesz ugye Modding Klub. Igen. És akkor erről ejtsünk még néhány szót, mikor, hol. Zéro is beszéljen egy kicsit. Most szombaton lesz megint Modding Klub, déltől? Vagy 2-től? 2-től a Karton Galériába, ami itt van a Nyugatitól pár sarokra, de a www.radikálmod.hu weboldalon ki van szerintem minden információ, ami ehhez kell. Elvileg festeni fogunk, kicsit barkácsolunk, ilyen faházamat szeretném folytatni, gravírozunk, meg ami kérdés van, azokra válaszolunk mindenre. No, én egy dolgot meg akartam hirdetni, hogyha valakinek van otthon saját készítésű modding, amaza, akkor küldje el nekem a fekócukracfix.tv-re, lehetőleg Kreatív Klub tárgyal a képeket róla, és akkor a legjobbakat bemutatjuk itt adásba, illetve a 3 legjobbat meg is hívjuk szerintem ide adásba. Ez ehhez a blokkhoz tartozott, bocsánat, hogy ezt most mondtam el. Köszönöm szépen nektek, hogy itt voltatok. Ti nem menjetek sehova, pillanatokon belül jön játékkérdésünk.